Köszönöm szépen. Aranyos vagy. De te is egyél. Most az te. Tedd meg. Kap. Na. Fogadd el tőle. De nem ehetem meg mindet én. Köszönöm. Köszönöm. Odaadnám mindet. Nem, te is egyél. Na, még egyet, jó? Köszönöm. Jó van. Ügyes vagy. Nagyon ügyes vagy. Ment az autó. Igen. Bü. Bá. Vigyázz. Vigyázz. Néni. Nincs néni. Bácsi. Bácsi sincs. Néni. Az sincs. Nincs. Nincs. Nincs néni. Néni nincs. Elment a néni. Edd. Manó, edd meg, ami a kezedben van. Hát úgy nem tudom elvenni. Fogd meg. Fogd meg. És ugyan oda. Nem jó. Nem volt jó. Hova esett? Nem látom. Na egyél, Manó. Egyél. Jó?